Világ életemben kalandokra vágytam, egyedül neveztem be a futamra, egy polip és egy kecske társaságában. Fogalmam sincs, hol vagyok, fogalma sincsen senkinek arról, hogy hol vagyok. Talán 20 kilométerre van a legközelebbi város, ha a telefonom éppen nem merül le. Magamat ismerve mindig a legizgalmasabb kalandokba fogok keveredni, és szeretném nektek megmutatni a valódi Afrikát. Itt töltöttem az éjszakát, egyébként nagyon jó kis szállás volt. Egy hatalmas ház, benne üres szobákkal. Az azért egy isteni szerencse, hogy az autót nem törték fel, mindig az ilyen helyeken eléggé tartva a legrosszabbtól jövök ide hozzá, de hát bízom az isteni szerencsémben. Na hát ezt be kell mutatnom. Tehát ide, itt foglaltam szállást, és innen vittek át egy másik pontra, tegnap este. Hát most keresem, mert itt reggelit is kapok elvileg. De hát azt látom, hogy itt egy labirintusba jutottam. Egyszerűen fogalmam nincs, hogy itt most merre kéne mennem. De hát ez egy olyan település, ami bárhol lenne, ahol turisták járnak, hát azt hiszem mindenki kikészülne tőle. És ezt mutogatnák, mert hát ez egy ősi, egy iszonyatosan régnek látszó homokváros tulajdonképpen, ahol vagyok. De hát élő embernek se híre, se hanga. Úgyhogy nyomozok itt a szállás után, és közben itt lenyűgözve nézem, hogy mik történnek. Ez egy fantasztikus helye. Itt emberek itt laknak. Utcák, hotel, hotelt pedig nem találok. Hát én ezért jöttem ide. Ez aztán autentikus. Ezt nézzétek. És mindenfelé elágazik. Itt vagyok a városban. Hotel Maisons. Azt mondják, hogy a Szaharában, legyen az Marokkó vagy Mauritánia, tehát nagyjából ugyanaz a helyzet, hogy Marokkóban sem állami támogatást nem kapnak a gyerekszületéskor vagy munkanélküliek, stb. Tehát ilyenfajta semmiféle állami szerepvállalás nincsen, mindenki abból él, amiből tud. Próbálja összeszedni az egy-egy lepényre valót. Mondják, hogy főleg a vendégmunkások. Na, ott kinézünk a városból, főleg a vendégmunkások, ami pénzt hazautalnak. Abból élnek, ugye ez az itt a településeken marad, turizmusból. Tehát ami Párizsban azt jelenti, hogy lépni nem lehet. Itt azt jelenti, hogy néha ide vetődik egy ilyen kótyagos, mint én. És itt, hogy némi pénzt. És az a pénz, ez pedig hihetetlen sokat ér azoknak, akik napi 5-6 dollárból igyekeznek megérni, vagy háromból, maximum háromból itt Marokkó, ezen vidékén. Na, meg is vagyok. Hát nagyon sajnálom, hogy nem itt volt a szállásom. Így nézett volna ki. Hármas szoba. Nem nézett senki. Elnézést azoktól, akik itt laknának. Tehát ez lett volna a szállásom. Itt a hotel. Hello. Hello. És tessék, vannak itt turisták. Hát én teljesen odaig vagyok ettől a helytől. Itt a reggeli. Lepény. Mindenhol ez a fajta lepény van. Ez valami fura cukorféle. És akkor ilyen kis akármikben van az olívaolaj, gondolom. És vaj. Olajbogyó. Sajt. Lekvár. Omlett. Kenyér. A Lyonba vezető út kivezetett volna Assából, de úgy döntöttem, hogy visszafordulok, mert nagyon ritkán vannak a
benzinkutak, és forgalom az utakon semmi, lakott települések alig, tehát jó lesz feltölteni az üzemanyag tartályt. Eléggé csehül állok vele, mert van nálam egy 20 literes kanna végszükség esetére. Meg hát világosban amúgy is kíváncsi vagyok a városra. Továbbá meg kéne próbálnom pénzt fölvenni, mert ezek a tegnapi autószerelők megkopasztottak, és ha nem találok bankautomatát, akkor nem fogok tudni befejezni a túrát. Viszont még szerencsé, hogy eltévesztettem az utat és feljöttem ide, mert ilyen csodát ritkán lát az ember. Ezek már olyan vigasztalan képet nyújtó települések, hogy azért amikor kiszállok az autóból, mint az imént pakolni egyet, akkor nem is mondom, hogy jobb félni, mint megijedni alapon, mert hát ki a nyavaja fél, én biztos, hogy nem, de annyi realitás érzék azért legyen az embernek, hogy kiszállunk egy ilyen helyen, akkor kétszer körbenézek, hátra megyek a csomagtartóhoz pakolni, nyitva van az autó, és amikor azt látom, hogy a túloldalról két beszélgető pasas közül az egyik az becélozza az autót, és szép komótosan elkezd battyogni, majd egy picit gyorsítja a lépteit, akkor inkább lecsapom a csomagtartót, és beugrok az autóba, és elmegyek. És amikor utána azt látom a visszapillantó tükörbe, hogy fordul vissza, és megy vissza a barátjához, akkor azt gondolom, hogy jobban tettem, hogy nem vártam meg. Brutális szél fúj. Itt azt tekintem a támogatás egyik formájának, hogyha megtankolják az autót, vagy ide jön valaki lemosni az ablakot, aminek köszönhetően tudok jó belső felvételeket is készíteni, akkor az a helyzet, hogy ahogy szívesen adok egy ilyen 3-400 forintnyi borravalót, és általában megkérdezik, hogy van egy kis szuveníram, 3 gyerek, 4 gyerek, mindenki elmeséli a családfát, és hála a segítő szándékú adományozóknak, akik küldtek mindenféle remek kis cuccokat, mindig tudok adni valamit. Most például, aki az ablakot lepucolta, mondta, hogy 3 fia van, adtam neki 3 teniszlabdát, és hihetetlen boldog volt. Szóval most nekivágok ennek az Assza Lajonba vezető útnak. Úgy néz ki, hogy elég rendes szélben, homok, viharban fogom ezt az utat megtenni. 550 km a távolság, meglátjuk, mi sül ki belőle, ez már aztán tényleg itt a szavara. Víztározók csillognak itt balról, egész más látvány ez ebben a kiszáradt óriási területen. Egyszer csak vizet látni, mintha a mi víztározóink mellett haladna el az ember. Megosztom még azt a rendkívüli dolgot, hogy nem sokára utolérek egy autót, és közben elgondolkodtam azon, hogy illetve sokat nem kellett törnöm a fejem, hogy vajon miért nincs itt forgalom. Hát azért, mert az embereknek egyrészt nincs pénzük üzemanyagra, honnan is lenne, másrészt pedig nincs is okuk valószínűleg utazgatni az egymástól 80 km-re lévő városokba. Túlságosan élénk kereskedelem nincs, illetve ami van, azt pedig el tudja látni az a két város között fölbukkanó 5-6 teherautó, amit én látom. Még ami eszembe jut itt a látványosan élénkülő forgalomban haladva, az, hogy a szállásodóim körülbelül velem egykorúak voltak, ilyen 41-2 éves srácok, és kérdeztem tőlük, hogy hova szoktak kijárni szórakozni esténként, és nem is értették a kérdésemet. Aztán föltettem még egyszer, fejükhez kaptak, és mondták, hogy ja, alkoholt lehet kapni a hotelben. Rájöttem arra, hogy ez a szórakozás, ilyesmi, pedig ők szállást adnak ki, mondjuk vendégük, nagyon ritkán van, azt mondják, de nyilván mégiscsak valami pénzzel néha ászhoz nekik, de ez a kérdés, hogy szórakozás, ez értelmezhetetlen. És tényleg a 18.000-es Assában semmi nem volt nyitva, kérdeztem, hogy bár esetleg, aztán fejemhez kaptam, hogy muzulmának itt nincs alkohol, tehát, hogy semmi nincsen nyitva, csak a kisboltok, de azok viszont non-stop. Hát nyilván ők pályáznak arra, hogy esetleg még éjszaka is betéveted egy-egy jó madár, aki ott vagy valami pénzt. A szórakozás az itt nem értelmezhető. Hát kíváncsi vagyok, hogy majd Lyonban, ahova
egy-két órán belül megérkezek, szóval egy Lyonban ott mi lesz a helyzet? Emberek, nem csalás, nem álmítás, el is felejtettem, hogy ma leérek az óceánpartra. Márpedig ez bizony az Atlanti óceán. Hát nem biztos, hogy a kenyér a legjobb kutyakaja, de biztos örülnek ennek is. Na, itt sem etettem még kutyát. Szegénykéim, de varjak. De jó fő, és a szülő, az anyuka pedig nem kér. Meghagyja a kicsitnek. Ez most komoly? Azt hittem messzire, hogy ez egy műtele. Aztán, szevasz, dromedár. Na, megálltam egy kisvárosban. Kicsit poros, ez az homokos, viszont itt árulnak szuper tengeri herkentyüket. Gondolom, hogy szuperek, miért is ne gondolnám. Meg hát itt van egy bamakós autó, megnézem kik ők, és eszek egy jót. Azt mondják, itt teveburger is van. Nézzük, mi jó készül. Vannak az ételek. Igen. Ezekben készülnek a különböző kaják. Ez halféle. Ez is fish. Fish. És ez chicken, yes? Chicken. Chicken? Yeah, that, that is chicken. Chicken. Yeah. Yeah, looks nice. Meg is érkezett a kaja. Ezt az egész tálat ide rakták elém. Nézzük, mi lapul benne. Aha! Hát ez marha jól néz ki. Nem mondom, hogy különösebben felkészültnek éreznem magam a túrára, de erre aztán tényleg nem készültem, hogy homokátfújás a sivatagban, a dűnék között, miközben esik az eső. Hihetetlen, de nem először fordul elő, hogy vizet kérnek itt az út mellett, Isten tudja honnan és hova vándorló berberek. Tehát mutatják itt a leállóságból, hogy vizet szeretnének, úgyhogy én most például megálltam valakinek. Ja, és ide is vízé. Hello! Ezen a ponton a zászlókkal körülbástyázott körforgalomnál beértem a Nyugat-Szaharai Köztársaság területére, aminek még kormánya is van. Igaz, hogy ők Algériában működnek, mint árnyékkormány, mert marokkói fennhatóság alatt áll az ország, marokkói megszállás alatt áll az ország, amit az Egyesült Államokon kívül senki nem ismer el a világon, illetve az Egyesült Államok is csak azt ismeri el, hogy a marokkói fennhatóság jogos itt ezen a területen, ahol 526 ezer négyzetkilométeren él körülbelül 500 000 ember. Még 60 kilométerre vagyok a köztársaság úgynevezett fővárosától, El-Aaiún. És itt is vagyok. El-Aaiúnban, Nyugat-Szahara fővárosában. Na, itt még kávézunk is van. Ez egy egészen meglepően dúsgazdag városnak látszik az eddigiekhez képest. Aztán. Erre tényleg nem számítottam. Ez egy egészen hangulatos kis város. Itt töltöm az éjszakát bizonyos Hotel Noon-ban.